Ebben a videósorozatban a Kertvarázs magazin, a Női Netcafé és más népszerű blogok legérdekesebb cikkeit hallgathatjátok meg. Akár utazás közben, főzés közben, vagy csak egy kis pihenésre vágysz, ezek a tartalmak tökéletesek arra, hogy hasznosan töltsd az időt és közben kikapcsolódj. Legyen szó kertészkedésről, életmódtippekről, receptekről, nálunk mindenre találsz megoldást és ötletet. Tarts velünk, és merülj el a kert és életmód világában. Ha tetszett a videó, iratkozz fel csatornánkra, és nyomd meg a csengőt, hogy ne maradj le a következő tartalmakról. Virágos finomság a konyhában. A rózsalekvár készítésének művészete. A rózsalekvár egy elegáns és illatos finomság, amely különleges ízt varázsol bármely ételhez. Nem csak pirítósra, hanem joghurtba, fagylaltba keverve is remek választás, ráadásul elkészítése is egyszerű. Ebben a videóban megmutatjuk, hogyan készítheted el a saját rózsalekvárodat otthon. A rózsalekvár egy olyan különleges és illatos finomság, amely azonnal egy csipetnyi luxus csempész bármely étkezésbe. Akár reggelire, akár desszertként használod, ez az édes, virágos íz mindig meglepetést okoz. A közel-keleti, indiai és görög konyhákban már régóta használják különleges aromáját, de manapság egyre népszerűbb világszerte. A rózsa az egyik legősibb és legkedveltebb virág a világon, már több ezer éve része az emberi kultúrának. Számos civilizáció, például az ókori Egyiptom, a görögök és a rómaiak is tisztelték a rózsát szépsége és illata miatt. Azonban nem csak dekoratív értéke, hanem kulináris felhasználása is kiemelkedő volt. A közel-keleten és Indiában a rózsavíz és a rózsaszirom gyakran használt alapanyag az édességekben és italokban. Azonban nem minden rózsa alkalmas arra, hogy lekvárt készítsünk belőle. Fontos, hogy olyan fajtát válasszunk, amely ehető és lehetőleg bio körülmények között termet. A legjobb választás a damaszkuszi rózsa, amely különösen gazdag illata és intenzív íze tesz tökéletessé a lekvárkészítéshez. Ha nincs saját kerted, érdemes alaposan utána nézni a forrásnak, hiszen a virágüzletekben árult rózsák általában vegyszerekkel kezelt virágok, amelyek nem alkalmasak fogyasztásra. A rózsalekvár készítéséhez elsősorban a damaszkuszi rózsa ajánlott, de bármely otthon termelt bio rózsaszirom megfelel. A lényeg, hogy bármilyen rózsát is választasz, az legyen vegyszermentes és ehető fajta. Rózsalekvár receptje. A rózsalekvár készítése egyszerű, de néhány alapvető szabályt érdemes betartani. Íme egy bevált recept, amelynek segítségével otthon is elkészítheted ezt az illatos csemegét. Hozzávalók: 3 csésze víz vagy cukrozatlan alma vagy fehér szőlőlé, másfél csésze friss bio rózsaszirom, 1 csomag gyümölcspektin, 4 csésze kristálycukor, 1/4 csésze friss citromlé, fél teáskanál rózsavíz. Első lépésként öblítsd le alaposan a rózsaszirmokat, hogy eltávolítsd a port és az esetleges szennyeződést. Egy nagy serpenyőben keverd össze a vizet vagy az almalevet a rózsaszirmokkal, majd forrald fel. Forralás után 5 percig hagyd fedetlenül rotyogni a keveréket. Vedd le a tűzről, és hagyd állni 10 percig, hogy a rózsaszirmok teljesen átadhassák aromáikat. Add hozzá a pektint, és folyamatos keverés mellett forrald fel újra. Amikor a keverék forr, add hozzá a cukrot, és forrald fel ismét. Főzd még 1 percig, majd vedd le a tűzről. Add hozzá a citromlevet és a rózsavizet, majd töltsd a kész lekvárt sterilizált üvegekben. Az így elkészült lekvárt hűtőszekrényben 1 hónapig tárolhatod. A lezárt üvegek ideálisak akár ajándéknak is, hiszen a rózsalekvár mindig egyedi és elegáns meglepetés. Levendulás rózsalekvár recept. A levendula és a rózsa egyedülálló párosítása tökéletesen megtestesíti a virágos ízek harmóniáját. A levendula finom, nyugtató illata és a rózsa édes aromája
együtt egy varázslatos lekvárt eredményez, amely ideális reggeli pirítósra, sütemények mellé, vagy akár desszertek kiegészítőjeként. Hozzávalók: 3 csésze víz vagy cukrozatlan alma vagy fehér szőlőlé, másfél csésze friss bio rózsaszirom, 1 evőkanál szárított bio levendulavirág, 1 csomag gyümölcspektin, 4 csésze kristálycukor, 1/4 csésze friss bio citromlé, fél teáskanál rózsavíz. Egy kisebb lábasban forralj fel egy csésze vizet, és add hozzá a szárított levendulát. Hagyd ázni körülbelül 10 percig, majd szűrd le. Az így kapott levendulás vizet tedd félre. Öblítsd le alaposan a rózsaszirmokat, majd egy nagy serpenyőben keverd össze a maradék vízzel és a gyümölcslével. Add hozzá a leszűrt levendulás vizet is. Forrald fel a rózsaszirom és a levendula keverékét, majd hagyd, hogy 5 percig forrjon alacsony lángon. Ez idő alatt a rózsaszirmok átadják ízüket és színüket a folyadéknak. Vedd le a tűzről, majd keverd hozzá a gyümölcspektint. Ismét forrald fel a keveréket és folyamatosan keverd. Amikor a keverék újra felforr, add hozzá a cukrot és a friss citromlevet. Forrald további 1 percig, közben folyamatosan keverd, hogy le ne égjen. Vedd le a tűzről, és ha szeretnéd, adj hozzá egy fél teáskanál rózsavizet, hogy még intenzívebb, virágos aromát kapjon a lekvár. Töltsd a forró lekvárt sterilizált üvegekbe, majd zárd le szorosan. Ha hosszabb ideig szeretnéd eltartani, a hagyományos konzerválási eljárást alkalmazhatod, a forró vizes donzt. Felhasználási tippek. A levendulás rózsalekvár különleges ízvilága kiválóan illik péksüteményekre, palacsintára, vagy egy egyszerű sajtál mellé is. Próbáld ki joghurthoz keverve, vagy keverd bele egy kanál forró teába, hogy virágos ízt adj neki. Kiválóan illik pirítósra, friss meleg pogácsákra, vagy kekszre kenve, de joghurtra, zappehelybe vagy vanília fagylathoz is keverhető, ha egy elegáns desszertre vágysz. A rózsalekvár különleges íze tökéletesen illeszkedik a közel-keleti, indiai és görög konyhák fűszereihez, például kardamomhoz, pisztáciához vagy sáfrányhoz. Egy egyszerű mandulás süteményt is feldobhatsz egy kanál rózsalekvárral, így különleges és izgalmas ízkombinációt kapsz. Köszönöm, hogy velem tartottatok. Ha tetszett a videó, ne felejtsetek el feliratkozni, és nyomjátok meg a csengőt, hogy ne maradjatok le a következő tartalmakról. Ezt a cikket írott formában megtaláljátok a kertvarázsmagazin.hu oldalon, ahol számos további kertészeti témáról is olvashattok, például a kerti és szobanövényekről, zöldségtermesztésről, balkonkertről, fűszernövényekről, valamint a kertből szedett zöldségekből és gyümölcsökből készült recepteket is találtok. További szép napot és jó kertészkedést kívánok! Sziasztok!